Most days zonal Iraqos fell. PUBG-zni fogok. Azért vagyok egyébként ilyen ideges, mert amiközben Windows-ot nagyon szarul fogok játszani. Már bocsás, újra beszéltétem. Töltődj már be, te lassú szar! Töltődj már be, haladjál! K90-nel vagyok. Szerintem mindenki ilyen... Na. Már valaki is volt. A legrosszabb, nagyon lassú játék, de már meg is voltak. Engem. Előbb még, srácok, előbb még 1-0 volt, most meg már 5-2. Lássátok, hogy le van maradva? Azért nem szeretek videózni. Utálok videózni, nem hogy nem szeretek, utálok. Rajtuk van ez a hárba jöttek rám, és akkor rajtuk van ez a sárga, sebeztek én is, és most már nem. Egy csomószor megölnek, lassú a net, ketten jöttek rám, vágom. Visszakapott csicska. Húzzál majd egy kettes. A Novink up eltűnne innen, a Novink. Up eltűnne innen! Annyira örülnék, csak olyan lassú szaranet, mert videózni kell ennek a szó, Istenem. Kihozzák a csúnyomat innen belőlem a játékok. Húzzál innen, hova futsz te? Moving Gup, húzzál innen, te Moving Gupos! Gyertek rám ketten! De nem lehet az, hogy eljönnek rám mondjuk egyedül. Jöjjenek rám 50-en, nem 50-en vagy 500-an. Ennyi lett a videó szarjáték. Nem, Iraqos fell. nem jó mondom.